Sziasztok gyerekek! Én Mr. Creepy vagyok, egy újabb gameplayben, és ez a harmadik rész. Na hát, most sajnálom, hogy nem tudtam előre venni a videót, amúgy úgy volt, hogy csak ettem, és így hirtelen elém jutott egy ember. Ez kész. Ezt megettem, és az volt egy ilyen ekkora termetű ember, ilyen pötty. Na, mint most. Tehát, igen. Csak valami történt, véletlenül kinyomtam, vagy nem tudom. Véletlenül. Na de... Eddig, amúgy ha valaki nem tudja, 21-essel indítottam, tehát 21 ilyen pontszámmal indítottam. Eddig jónak tűnik. Megyek, aztán persze fel fognak falni. Mint általában. Ott láttam egy nagyot, nem megyünk oda. Majd talán máskor. Szóval, hát ide mehetünk nyugodtan, vagy ide mégsem. Ide nem. 187, ott azért nő itt. Rendesen nő itt. Így. Na hát innen, nem tudom. Elég fura, hogy a határon kívül látszik a kilóg, hogy látszik, hogy kilógat, igen. Elég furcsa. Ismételten egy kuvaszott nagy mázli, és felzabáltak. Ennyi is volt. 210-zel jutottam. Legközelebb jobban teljesítek. Na, újra kezdjük. Így jönnek. Hello, it's me. Na, szóljon, honnan szedte Udil? Na, is megett. Nem baj. Ez majdnem jó volt. De nem baj. Még lesz holnap. Ma is. Úgyhogy még jó is fel akart zabálni, de nem tudott, ezért elcseszte. Jót most megpróbáljuk elkapni, ha nem szereti senki. Na, itt is átmegyek. Ajjaj, ki ez a Keeper. Gyönyörű név. Na mindegy. És meg a színom. Fenébe. Az most meg fog enni. Nem baj. Adok esélyt másnak is. Megint ez a reklám. Ez lesz az utolsó előtti karam. Bent a nevedes, nem tudom, miért az élet és tudom. Amúgy, ha valaki... Úgyha valaki azt mondaná, hogy szar vagyok, akkor mondhatja, mert most kezdtem. Tudom, hogy szar vagyok. Na, újra. Gyerünk már! Vannak ebben bakik, tehát igen. Nem csak ilyen sima cuccok van, nem ilyen sima lagok vannak, hanem bakik is. Ez az utolsó köröm, remélem jól fogok teljesíteni. Azt fel lehet zabálni, és ezt nem hiszem el. Na mindegy. Sziasztok! Itt volt Mr. Creepy. Ha tetszett a videó, lájkoljátok, és iratkozzatok fel, és adjatok tippeket. Sziasztok!